Őt is beolvasztjuk gályába. Az elitesek meg ülnek a hajón, és nézd, ott a sivatag közepén elkezdett valami fény lenni, nem nézzük meg? Az csak déli báb. Légköri anatómia. Ja, meg a drón, igazad van. Igazad van, a drón is. Elrend. A zene rajongó. Zseni. Szia Gája! Csokoládé! Na várjatok, először a drónt tegyük a helyére, nem? Welcome back, Aloy. Hello! I see you have recovered Poseidon. Így van. De előbb a drónt fogom a helyére tenni. There we go. More data for the dome. Igen. Az ez. I like this one. Én ezt tudom, ez a körpanoráma. Pannonhalm, nem Pannonhalm, mert hol van az? Mondjad már. Na. A honfoglalásos körpanoráma. Mondjad már. Ez tiszta ciki nem jut eszembe. Képernyővédőt betöltöttük. Ó, pusztaszer, az, arra gondoltam. Köszönöm szépen. Feszti körkép. Konkrétan. Ez konkrétan az van lekopizva. De rohadt jól meg van csinálva ez. Jó, és akkor ez a képernyővédőnk, vagy így le lehet most kapcsolni, vagy mi történik? Nincsen több. Elnézést kérek. Erről. Jó, hát akkor most ilyen lesz, jó? Hoztam. Haluci, halucik. Aloy, can you come downstairs? Beta has Megszereztük Poseidon. Okay. I'll be right down. Aloy, I have managed to unlock additional rooms within the facility. Aha. Got it. De miért telefonon mondja, amikor itt állok előtte? Jó. Hey Gaia, it's me. Hello, Aloy. Did you wish to continue our discussion? Van-e új beszélgetési opció? Hogy állunk? Beta. So, I guess Beta's here to stay. I gave her a focus. Told her to talk to you to see if she can help. She's not what I expected. What were you expecting? I don't know. Someone more helpful, I guess. And less pessimistic. It is true, she overestimated our progress. However, it is also worth noting that her confidence in your abilities emboldened her to escape the Zeniths. Így van? Give her time. She may yet come around. Maximum csak Aloy áll, meg Gájának nincs lába. Jó, jogos, jogos, jogos. How's Katalo doing? I have detected that the loss of his arm still deeply pains him. In an effort to remedy this, I have discussed a potential solution with him. I believe he will want to fill you in on the details. A solution? Csak nem kap egy prostatic Check in with him when I armot. can then. How are things around here? Zoe has been studying the morphology of her land gods in an effort to understand their sickness. Without the abilities of Hephaestus, I am unfortunately unable to correct their programming.
Értem. However, due to Zoe's perseverance, we may have a workaround. Na, Yeah. She igen, put me erről in. mintha beszéltünk volna Sounds már. promising. Varl and Zoe seem to like spending time together. Indeed. While studying Old World data, Zoe discovered references to a dietary lifestyle known as vegetarianism. She appreciated the similarities with Utaru practices and encouraged Varl to try out this lifestyle. Jó. And how did that go? Zoe próbálja I rávenni believe Vart, they have hogy agreed vega to legyen. disagree. How is Erend handling things? He is becoming So increasingly accustomed typical. to use of the focus. After an initial incident, What did he do? he unfortunately crushed his first focus as he attempted to affix it to his temple. Amongst a number of Oseram curses, I believe he also blamed the focus for being dainty. He has given repeated assurances that it will not happen again. Well, good thing we have a lot of extras, I guess. So there's a few people here now, and they're learning. All about you, the ancient world. Almost like what was supposed to happen before Apollo was purged. Yes. While the loss of the Apollo database was catastrophic, there is still much that can be gleaned from the data you have uncovered. For instance, Varl has been reviewing the last recorded entries from those who perished during the Pharaoh Plague. Hearing their hopes and fears made him quite somber. Anything I should be worried about? I do not believe so. I have elected not to intervene, to allow him to process this on his own terms. Jó. Vissza. Régi világról tudunk kérdezni. Zero Dawnról, erről a helyről. So the Hades Proving Lab, where I found the Gaia kernel. It used to be a Pharaoh research facility? Yes. Prior to appropriation by Zero Dawn, the facility was used to engineer and test advanced computer viruses. Oh. It appears to have been one of many research initiatives by Pharaoh Automated Solutions. I guess it wasn't enough to build automated killing machines. He wanted viruses to infect them with too. Nagyon So, érdekesek amúgy a ezek a while beszélgetések, tök jól before meg the vannak battle at csinálva. Meridian, I went into Banuk territory. I discovered another AI there, one not related to Zero Dawn. Cyan. A It DLC. was created to oversee operations for a volcanic stabilization project, and it spent the last 1,000 years in isolation. I'm guessing you didn't know about it? No. Ugye ez volt az előző résznek a DLC-je, It Cyan. seems that Cyan was cut off from the outside world. Ugye? An Jól effort emlékszem? by its creators to protect it from the Pharaoh Plague. Any chance it could help us now? I have already attempted contact, with no success. Nem tudok Given its kapcsolatba lépni previous vele. experience with accepting an outside network request, I imagine it is unwilling to do so again. Right. Because last time Hephaestus enslaved it. Well, that's too bad. I think the two of you would have had a lot to talk about. The processor Igen, ő a Ether was DLC. Köszi installed on Hirx. was part of an Köszi. ancient war museum. A memorial to something called the Hot Zone Crisis. Do you know anything about it? My knowledge of historical events was unfortunately lost with the Apollo database. However, climate data indicates a peak in regional temperatures in the 2030s. Such conditions would see extreme, prolonged droughts, an increase in dust storms, and a loss of habitable landmass. But they wouldn't have built a museum in the middle of a A wasteland. 2030-as évekre? So I guess things got better eventually. Yes. Data suggests that temperatures return to average levels in the clawback era of the 2040s. Nagyon jó hír. There was an ancient tank embedded in the bulwark, buried under a bunch of boulders. Any idea how it got there? During the Pharaoh Plague, the US military resumed the use of human combatants, as automated machinery was unreliable.
It is possible the vehicle was part of a pre-automated war fleet. So they fought against the Pharaoh machines in the valley. Until the mountain was blasted apart and buried them. When I dove down into Vegas, I found data about the man who built the dome over the city. Stanley Chen. It turns out he was a member of Far Zenith. But if he loved Vegas so much, why did he abandon it? Why not try to save it? The Zeniths at their core have proven to be exceptional survivalists. Faced with overwhelming odds of extinction, they chose to flee. Even still, what he achieved. Water to the wasteland, an entire city brought back to life. 1,000 years later, the whole place was still on standby, just waiting for Igen, someone to valaki come along and felébreszte, wake it up. ja. Hogy bekapcsolja, mondhatjuk így is. Beszélgethetünk még erről a So helyről. this facility, the Regional Control Center, it was meant to oversee the terraforming system? For the local region? Ebbe a Yes. régióba, aha. Had humans received their education from the Apollo database, they would have then been guided here to assume operation. As that never happened, this place remained vacant. Until Minerva decided to settle here. Ja, So I guess this room was meant to keep an eye on conditions outside? Yes. From here, Yes. the facility's operators would have been able to observe weather and machine activity in real time. It may be possible to restore more of this room's functionality aha, should you find and reconnect additional camera feeds. aha. I'll keep a lookout. Oké. Na jó. A régi világról, hát ott beszéltünk már mindenről. Ja, Elizabethről meg az Érodanról lehet, de nem. Menjünk. I'll be off. Farewell. Farewell. Na. Beszéljünk Warlal. Az a feladatunk. War pedig erre felé van, lent, ha jól tudom. Ott a szobája. Ugye egyre több szoba érhető el, ja, ez még nem a szobája, bocsánat. De hogy egyre több szoba érhető el, ahogy haladunk előre a sztoriba. Hi! Happy birthday, Isaac! Daddy sure does love his little big man. She found that recording from the data on your focus. She's been watching it a lot. I think it helps calm her. You know, I used to watch this a lot too. Whenever I wanted to take my mind off things. Ez nem a legis legeleje But there's az első something you need to tell résznek. me? While you were gone, I came down here to check on her. Then we started talking. Right, Beta? She's been thinking about how to capture Hephaestus, studying the data Gaia gave her. But we started talking about some other stuff. You know, just getting to know each other, right? And then she told me that one of the Zeniths might be different from the others. Tilda. You saw her at the Hades Proving Lab. Aha. Go on. On the way to Earth, the Zeniths never showed their faces. My servitor caretaker referred to them as my benefactors and promised I'd meet them someday when I have learned enough. Nem mutatták meg az And then? arcukat. One day, a data channel opened in my training interface. In it, Tilda was waiting for me. In a virtual replica of a house on a cliff, overlooking the ocean. Igen, azt találtam meg kisgyerekként, ja, azt a She showed me Happy paintings, Birthday dolgot, amit books, nézett vissza. media files. Ja. Akkor jól emlékeztem. We met there in secret many times. But a few months later, it stopped. Aha. Itt tényleg Ted Fera Can you volt, tell us why, Beta? akit Girks kérdezett. I found some data about Tilda at the Hades Proving Lab.
think she was the liaison between Far Zenith and Zero Dawn. She knew Elizabeth Sobek, that's for sure. Ah. Maybe that's why she reached out to you? Szóval Tilda az egyik zenites. Ő kapcsolatba lépett vele, meg különbözhet a többitől, lehet, hogy ő nem akkora rohadék, mint a többi. És hogy ő kapcsolatba lépett a bétával a kiképzése alatt, és ott így beszélgettek, meg információt cseréltek, meg stb. Úgyhogy lehet, hogy őt kéne megkörnyékeznünk esetlegesen valamilyen módon. Beszéljünk What else can you tell Tildáról. us about Tilda? She liked to talk about her paintings. Festményről szeretett What about beszélni. herself? Did she ever talk about her life on Earth, how she joined the Zeniths, something like that? She never said much about herself, and she hated it when Magáról I szinte asked any semmit nem questions. beszélt. But I Hát ez think nagyon jó. Back on Earth, she was an expert programmer, given that she built a data channel the other Zeniths couldn't detect. is there anything else about her that we might be able to use to our advantage? She was the first real person who ever bothered to speak to me. I wasn't really assessing her for strengths and weaknesses. Jó, jó. A ház. So this secret virtual space looked like a house with an ocean view? I could see whitecaps and hear waves crashing on rocks below. And there were gulls crying outside. Inside, Tilda had frames that showed off her favorite paintings, changing at intervals to match the light. There was an armchair she liked. She'd sit there and gaze outside while I looked through her things. We spent hours in that house. Hát gondolom a I never földi wanted to leave. háza alapján programozta le ezt. Akkor lehet, hogy azt kéne megkeresnünk itt? Ki You tudja? said Tilda showed you paintings and let you access media files? Every time we met, she showed me a new painting. I think she was Dutch. All of her favorite pieces were from their golden age in the 1600s. Portraits, allegories, ships at sea. She had so many. They didn't interest you? I liked her media portal. It had so much more than my training interface. Clips, shows, holos. My favorite was this one called Second Time Around, about a family whose kid comes back after disappearing during the Hot Zone crisis. Right, but did this portal have anything about the Zeniths themselves? Anything we could use? No. Any Tilda information about Verstappen them was szurkoló? Lehet. Lehetséges. So Tilda set up a secret virtual space where she could talk to you, a house on a cliff. Then later, she cut you off. But other than the fact that Tilda knew Elizabeth, you don't know why she did those things? I don't! Okay? I Jó, thought van, of every nyugi, van, nyugi, possible nyugi, reason that nyugi. would make her leave, but whatever I did wrong, I don't know what it is. When I finally met the others, she ignored me. Acted like the data channel never existed. None of this even matters. Tilda's the same as the others. It won't help us defeat them. Okay. Let's leave it at that then. Oké. Jó, dumcsisztunk, Csocsi. What's wrong? I'm trying, Varl. But she is tough to take. I'm out there in the wilds, risking my life every day, and all she can do is hide in there and tell us how hopeless it all is. I'm sorry, she's had a rough time, but she is really not helping right now. You always seem to be on top of everything, so I sometimes forget about what you've been through. I mean, it wasn't that long ago you were so banged up you couldn't even walk. About that. When I pulled you out of the water back near the proving lab, you were muttering Rost's name. You never talk about him. But he raised you, trained you. You must miss him a lot. Of course I do. But I don't have time to think about that now. I need to get back out there. Okay. I'll keep working with Beta. Gaia says she knows a lot about Zero Dawn.
And maybe she just needs some time to adjust, and then she can help us with Hephaestus. Ja. But I won't hold my breath. Na, most, hogy dumcsisztunk egy jót itt velük, menjünk szépen tovább. Demeter koordinátáihoz kéne menni Papihon, de azért szerintem nem eszik azt olyan forrón. Egyrészt kinyílt egy új szoba itt valahol, ha minden igaz. Másrészről megnézzük, hogy tudunk-e legyártani itt dolgot, mert szerintem ezt a missziót nem, mert a főideg az nincs meg. A csuda vinne el téged, meg a... Hopp, ezt viszont meg tudjuk csinálni. A madár fölülírást. Jó, azt mondja, hogy ezt is meg tudjuk csinálni. Ezt még nem. Ebből kéne az ideg, ezt nem, az sem, az meg megvan, azt megkérdőjelek, azok megkérdőjelek. Jó, nem baj, egy-kettőt megtanultunk, vagy megcsináltunk. Szuppi. Azt mondja, hogy itt van egy munkapad, a munkapadnál, fegyvereknél. Nope. Ruha. Nope. Jó, ennyi. Ez gyorsan ment. Ugye ez Várlék szobája, azt hiszem, Zóval. Zó itt közben nagyban nyomja a hologrammozást. Mindenki nagyban nyomja a hologrammozást. Igen. Nézelődök, hogy ki hova pakolt be, meg milyen szobák vannak. Looks like some of the holograms are working now. I have repurposed the displays to track Regala's activity in the region. A useful war map. Ő is nyomja. Oké, azt mondja, hogy küldetésekbe. Térképbe. Ja nem, a térképben itt bent vagyunk. Jó, ugye megyek inkább akkor ki. Looks like I can open that door now. Oh, There's a lot of equipment in here. itt van egy csomó cucc. Gaia, what was all this for? This room was designed for management of the facility's vast seed banks. From here, control center operatives would have monitored new crop rotations into the automated farmlands, now known as Plainsong. I see. Oké. Jó, félkezű kollégával akartunk beszélni a karjával kapcsolatban. I've been tackling the design of the ag lab. Place is gonna have a lot of seed stock to work with. My favorite? Sample 626. Calotropis gigantea. The crown flower. We used to have one in our backyard. Butterflies always fluttering around. Every morning, August would run out there Mindjárt, to csak check ezt the be akarom leaves, aktiválni, csak végighallgatjuk a see if any caterpillars logot. turned into chrysalises. Now, I'd like to imagine that the future will be filled with them. Jó, hát és akkor ezt ha bekapcsolom. According to this console, there are still thousands of plant samples stored deep below the facility. I could ask Gaia about them the next time I talk to her. Megnyomtam a gombot. Ez biztos jó. Jó, na akkor beszéljünk a izével. Csávóval. Szóval lehet, hogy kapsz egy kezet? Lehet, hogy lesz kezed? Mind if we have a word? Of course not. Hopp, itt egy kicsit elcsúszott a dolog, de semmi baj. Azt mondja, hogy kiképzésed, vajtások, zenitesek, tenakok. Gondolom a What are you kiképzésed. looking at over there? The others have been helping me decipher the symbols the focus shows me. So, I thought I'd try to understand the weapon you intend to use against the enemy. This Hephaestus. It will be able to make machines? That answer to Gaia? Yes. How many?
As many as we need. Such power. Such power. Has the world ever seen the like? You said you were training with the Focus? That's right. I've been watching holograms of your first fight with the Zenith Spectres. They are faster and more agile than any machines I've faced before. How many do the Zeniths have? I'm not sure. Probably a lot. I would not wish to face them en masse. I'm with you there. Ja, a lidérc robotokról van szó. Must be strange, seeing everything through a Focus now. I can see machines like never before. Their strengths and weaknesses simply reveal themselves to me. To think that such a tiny object might be the most powerful weapon I've ever possessed. A tudás What do you a think of this legnagyobb place? It must take some getting used fegyver, to. amit most már It's van, an haver. efficient center of operations and an acceptable training facility. Though it could use some more color. Color. Noted. Hát fess ki, amíg én távol vagyok. Getting ether out of the grove made for quite a spectacle. One that showed the entire tribe that Hikaro's mission for peace is the correct path, for it is now blessed by the Ten themselves. De nincsen a kezéről itt szó. Egyik opcióm sem az, hogy a kezéről beszélgessünk. I heard my friend Talana came by the base. Did you get a chance to meet her? Briefly, a bold woman going into Tanakh territory with that Karja armor of hers. Később oldódik She'll be fel? lucky if my people don't Hát shoot her on most sight. beszélünk vele először, She'll lehet, be hogy az van, careful. hogy még sosem beszélgettünk She's vele, és just amiatt van, hogy nincs Looking itt for someone who might need opcióként. her help. Whoever it is, they better be worth dying for. Gája itt hazudik nekünk, What do you think of our látjátok? squad? They seem eager to fight. Though I admit it is strange to see an Utaru in the ranks. Farmers don't make for effective soldiers. She seemed pretty effective when she took out the machines that were guarding this base. Interesting. Perhaps I am mistaken. Itt vagyok, bocsánat. Have you had a chance to speak with Varl? Most mindenkiről Briefly. kikérdezzük. He fought well against Regala's troops at Barren Light. Are all Nora as skilled as the two of you? I'm not exactly one of them. But anyway, the Nora can hold their own. They managed to push the Karja from their lands. I thought my tribe was the only one to have done that. Impressive. Impressive. Na jó, I oké, should majd get going. dumcsizunk még. If I can help. I will. Bocs, véletlen megnyomtam Thank you. magamat. Na jó. Akkor menjünk tovább. Ugye ez Aloy szobája. Ott a kés. A nyaklánc. Jó, na, akkor let's go. Nem itt kell kimenni? Nem itt kell kimenni? Nem itt kell kimenni? Hol kell kimenni? Hát mondjuk itt. Oké. Na lássuk a térképet, és hogy mi a feladatunk. Azt mondja, hogy itt követnünk kell nyomokat a száraz sóvárgásnál. Nézzünk egy időt. Nincsen olyan nagyon sok idő, egy óra maximum. Azt mondja, ide akar minket küldeni. Na most az már nagyon nyugatra van ám, főnök. Meg ott van egy ilyen ismeretlen hosszú nyak. Ismeretlen? Tehát, hogy de mutatkozott be, vagy hogy kell érteni? Jó, vannak még itt ilyen felfedezhető dolgok, rengeteg mellékküldetés. Tudjátok mi van? Van képzettségpontom, méghozzá 6 darab. Az előbb nem tudtam egyet megvenni itt, azt most megvesszük, az 3-ba kerül, ez. Jó.
Akkor van még 3 képzettségpontom, amit már is mondom, hogy mire fogunk elhasználni. Fogalmam sincs. Nézzünk szét itt. Ó, hogy ez ilyen kisebb? Aha. Füstbomba nem érdekel senkit. Radiális robbanás. Nice. Fókuszált lövés. Ó, ez jó. Ez jöhet. Nagyítást növeli. Nagyítás mértékén. Oké, tehát... most még itt kíváncsiságból. Tehát ez a 2, ez így nagyobb fa. Ez a 2 például kisebb, ha nézitek ott a rajzokat. Tehát tudom, ez 3 részből áll, vagy 3 szekció durván, vagy 2 fél, hívjuk úgy. Ezek meg 2. Ez meg 31 pont van itt, amit el lehet kenteni. Jézus Máriám. Igen, ott van, hogy hány skill point lehet egyiknél másiknál, de ugye itt is azt írja, hogy 27 lehet, itt meg 29, csak más az elosztás, ugye? Másképp vannak a pontok. Na mindegy. Mit csináljunk még így a vége felé a mai napnak? Ti is egy ilyen nagyobbat pislogtatok? Egyszerre pislogtunk ilyen nagyot, és azért volt... I wonder how much snow is gonna pile up. Én nem tudom, valami volt. Szóval... itt van mellékküldetés. Ja, itt vannak azok, akiknek segítek. Vagy ez nem az? Nem az. A stranger. Majd dumcsizunk. És nem annyira vagyok dumálós kedvemben, haverom. Eddig dumáltunk. Te most mit akarsz? Ó, itt lehet kereskedni. Mit van? Kék cuccok? Kék? Á, nem, van neki. Aha. Van neki lila cucca vadászíból. És én ezt meg is tudom vásárolni. Ulala. Ulala. Ugye? Jajjaj. De mondjuk ez a fürkész még jobb lehetne. Csak nincsen napszán keringtető. Ezt a vadászíjat is meg tudom vásárolni. Add ide? Csak megvásárlom. Meg ezt is megvásárolom. Nagyon jó, lila cuccok izon. Ruhábor. Na várjál itt. De miért nem tudom megvenni? Mik azok a... szemétség! Nem tudom a lila ruhákat megvenni. Pedig ez... a tenak csattározó az nagyon rendben van. Jó, mondjuk a fagy ellen nem véd, de attól még mennyire rohadt jól néz ki, meg minden. Ószerem csapásmérő. Nora. Vitéz. Ez is tetszik. Fegyveren koncentráció, rengeteg koncentráció. Aha. Jajjaj, ez mi ez? Ezeket kéne. Mászó rém keringtető, meg napszán keringtető. Ha. Outlander, face me. Face me? Hagyjam már magaddal. Na várjál, még valami tárgylista, akkor ki kéne cserélnünk a egyik íjra. Ebből ki kéne venni a tekercset. Így. És ezt kicseréljük erre. Azt mondja, hogy használat. Úgy. És megvettem még ezt is, de be kétféle tüzes valami van. Mi a másik, amit használok? Ebbe fagy és izé van. Amit most elkezdtünk használni, abban van méreg és a sima lövés. Aha.
Mondjuk ebbe is van fagy, akkor ezt ki tudjuk akár cserélni, és akkor ezt be tudjuk tenni a másik i helyett. Bár ez jóval lassabb lesz ennél a fagylövésem, mint hogyha... Na mindegy, a zöldeket el kéne adni, meg akár a kék is mehet, amit nem használunk, meg amiből van. Ugye? Ugye? Ha már itt vagyunk. Szavasz. Szeretnék eladni neked cuccot. Fegyvereim közül eladnám ezt, mert ehelyett van már másik. Úgyhogy ezt eladjuk. Yes, szia. Illetve a zöld cuccokból, mondjuk ehelyett nincsen másik. Meg ehelyett se, de ez elmehet, igen. Aprító kesztyű. Csúzli. Jó, a többi maradjon, meggondoltam magam, ezt adtuk el egyedül. Oké. Szóval azt mondjátok, hogy a bázis fölött van egy napszárny spot, ha gondolod. Bázis fölött itt. Ja nem, itt van, látom. Itt van fönt. Aha. Ismeretlen napszárny terület. Menjünk oda föl akkor. Ott a jó Isten. Kérdés, hogy jó felé jövök-e, hogy itt föl? Nem, mert ez az ajtóba vezet. Azt mondja, hogy itt így lefelé, és úgy körbe és fölfelé. Aha. Tehát akkor gondolom ez az útvonal lesz nekünk, ami kell. Hopp, még egy dolgot elfelejtettem. Ebbe... Igen, ebbe bele kéne tenni tekercset. Méghozzá... Növeli az ellenségek megtántorításának és így nem. Növeli a sebzést a gyanútlan, nem. Korlátozott ideig növeli a távolsági sebzés egy sikeres közelharci találat után, nem. Növeli a sebzés koncentráció mód van, az mondjuk nem rossz. Legyen ez, vagy még amúgy ez sem rossz. Ez a letaglózó erő. Legyen a letaglózó erő. Legyen az. Igen, és akkor abba is lehetne még tenni. Még hozzá. Még ez a koncentrációs is jó lenne a másikba. Aha, akkor így a fagy az nagyobb. Hát egy ilyen fagy izét. Ja, de az másban van benne. Bocs. Újratöltési. Az mondjuk ennek jó, mert gyorsabban fogunk tudni újra tölteni vele. Oké. Jó, most amúgy azt írja a játék, hogy ugye már a fő küldetésünk a Demeter koordinátáihoz kapcsolódóan azok, hogy azt most ugye, hogy menjünk Demeter koordinátáihoz, de nem oda megyünk még. Ez majd szerintem majd csak legközelebb lesz. Most megnézzük ezt a madaras szitut itt. Ismeretlen gép, te vagy már az ismeretlen gép, napszárny. Plazma sebzésre ellenáll, viszont a tisztító víz sebzés az jó ellene. Na, olyanom mondjuk nincs. Csak csapdába. Hűha. Itt van, kérlek szépen titeket 3 is. Egyszerre egy elég volna nekem. Megmondom neked őszintén. Jó. Játszunk le ilyet. Megpróbál kicsit közelebb menni. Le kéne lőni a tarajatot.
Kettőt. Az hogy nem lőtte meg a taraját ott neki? Kérdéseim azért vannak, hölgyek, urak. Túl távol vagyunk? Bullet drop? Meg ilyenek? A rohadt életben. Várjál. Azaz, az tarajos volt. Azaz. Fölé. Fölé. Potato. Potato. Nem kell már amúgy neki sok. Elfogyott a lőszer. Na nyugodj meg egy picikét. Kicsit túlpörögted magadat. Lelőttük a fejét. Éloj, kell fel. Hűha, hűha. Na még egy lövés. Holdjuk. Oké. Fogjuk rá, hogy kapta. Na most vajon megkaptuk-e azt, ami kell nekünk ahhoz, hogy megvegyük a páncellót? Vagy még a másik kettőt is le kéne lőni? A kettővel egyszerre az egy picit nehézkes lesz. Próbáljuk meg lerobbantani róla, amit lehet. Its wings look like they can catch the sunlight. A fast flyer too. Probléma. Mérge. Új. Kapom. Hát az előző nem volt ilyen huncut, pajzsa is van. Hülye vagy. Lőszer. Ez nagyon huncut most. Ez hogy az a jó élet áldjon meg? Az most jó volt, az jó volt. Az is nagyon jó volt. Na jó. Hát nagyon sebzem, ja nem. Meghalt.
Én meg kapom még a robbanást magamra. Jó, reméljük, hogy ennyi így oké. Amúgy ilyen helyzetekre hasznos, ha csinálsz egy taskot a vendornál, és számolja, ha megvan valami. Aha. Igen, az jogos felvetés. Na megnézzük, hogy így amúgy sikerült-e megszereznünk azt, ami kell nekünk. Ahhoz, hogy legyen új pancellónk. Pipiriri, azért lelőttük a két madárkát. Na, azt mondja, hogy ruha. A tenak cuccot meg tudom csinálni, venni, bocsánat, nem csinálni, venni. Mert ugye ehhez a mászórém kellene, ezt viszont meg tudjuk venni, úgyhogy megvásárolom én ezt a ruhát, és rá is aggatom hősünkre. Oda néz. Oda néz. Nagyon vörös konkrétan. Micsoda lábfestést kapott Élő, nézzétek a kis zombikáját, az igen. Az igen, nézze csak oda. Micsoda testfestés is lett a páncellóval együtt. Kiváló. Na, küldetések, mellékküldetés. 22-es a vízbe fulladt remények című történet. Ez meg egy bizalmas. Ez 2400, ez meg 1200 messziségre van. A második versszak. Zó igyekszik meggyógyítani az utat. Na ezt csináljuk, a Zóval kapcsolatos sztorit. Meggyógyítani a puszta dal földjeinél a földisteneket. Nézzük ezt meg. Még így a végére belepillantunk ebbe. Nem hiszem, hogy jut erre időnk, mert egy mellékküldetés is legalább 15 óra. Úgyhogy oda kéne elmennünk. És mit kell ott csinálnom? Bocsánat, azt mondjam, találkozó helyre kell oda menni. Jó, hát legalább belekezdünk, aztán majd úgy is folytatjuk. Ott pont amúgy van egy tábortűz, ami még nincs beaktiválva nekünk, tehát nekem itt azt mondja, hogy el kéne jönnöm mondjuk ide. Hé, itt van egy ismeretlen kemence. Na most... igen, tehát mi van, ha ezt megcsinálj? Gate of the Vanquished. Fitting place for Yara and Draka's challenge, I guess. At least it didn't become a bloodbath. Szia, Mr. Drangon, hello, hello. Ha, nézzünk ki le ide. Lehet, hogy ez lesz a vége a mainak. Megnézzük ezt a kemencét magunknak. Cauldront. Szerintem nem egészen odaestem, ahova a játék szeretné, hogy én essek. Tehát ott le kellett volna mennünk azzal a kötéllel. Így se rossz lejönni, de... Igen, ez a majdnem. Ez a Gemini medence. Aha. Szia Csalamádi, hello, hello. Voltunk mi már itt, vagy? I'm not getting out the way I came in. There must be an exit somewhere. Én nem rémlik, hogy itt lettünk volna.
Ide hogy engedett be a game? Hát bejöttem. Bugyanús? Ide nem szabadna még bejönnem ebbe a gemencébe? Nem is tudok semmit csinálni, csak kimenni. Fölfelé nem nagyon már. Made it. That was a long climb. Hát akkor szerintem ezt megnéztük magunknak. Ez kirakott engem innen. Azt mondja, hogy te ide ne gyere be, jó? Te ide ne gyere be, húzzá innen, ezt mondta nekem a videójáték. Konkrétan. Megbolondulsz. Majd akkor ez majd legközelebb, viszont innen akkor legalább el tudunk menni még oda ott beszélgetni egyet. Jó. Fülekkel óvatosan. Szerbusz. Mehetünk. Ezek szerint oda nem szabad bemennünk még. Nekem elfelejtettek szólni. Várja, mert itt el kell mennünk majd oldalra valahogy. Egyrésztről mentsünk egyet. Ja, hogy arra. Aha. Jön már. Itt van Pumba. Hát ahogy másztam kifelé kirakott, de ott bent le tudtam menni bentre. Csak nem történt ott semmi. Tehát értelmezhetetlen volt egyelőre a szituáció. Szervusztok, hello, most már öltem ilyet, amilyen ti vagytok, úgyhogy nem kívánok balhézni. Ők szeretnének balhézni, ők nem adják föl. Epic loot, leszállnék. Zöld szillám. Jó, arra. Aha, és itt gondolom lesz egy... Errand. I ran into an Oseram caravan set up around a watering hole a little ways south of our base. They're calling the place Camp Nowhere. Heard they had some trouble crossing into the west. Something about a collapsed tunnel. That doesn't sound good. Yeah. I thought that'd get your attention. Good luck out there. Köszi! Én nem Zót akarnám hívni. Grimhorns that Zoe wanted to harvest should be somewhere nearby. De hívjuk őt akkor. Hey Zoe, I'm near the Grimhorn site. Can you join me? I'll be there soon. És már itt is van. I'm glad we can do this together. The Grimhorns we're looking for should be just to the north. Let's go get those control cores. Oké. Ja igen, ugye valami kontroll magokat kell megszerezni. Komorszarv területen, ugye másfajta robotból a kort fogjuk kiszedni. I've had my disagreements with them, but I'd like to see they'll be happy to be wrong on this. Csak mondom, hogy ennyit írt ki a játék, figyelj. Öld meg a gépeket. Na most, hogy melyiket és mennyit és hogy... There, the Grimhorns. And they're not alone. We'll just have to be smart about this. I'll follow your lead. Jó, nekünk a deres tűzhátú kell, vagy melyik? Nem figyeltem, Grimhorns-t mondott.
Öljük meg mindent, persze. Ja, nem. Szia Zodi! Cső. Hogy állok? Sehogy ülök a fenekemen. Using frost won't help here. Hát haladgatunk, mert megszereztük Poseidon a mai nap. És már csak ilyen levezetésképpen vagyunk itt igazából. Őt kéne megagyusztálni. Gondolom én. Az hogy ment annyira felülre? Szerintem meghót. Azt mondja, hogy ez volt az utolsó masína. 1, 2, 3, de biztosan látok, Zó, de lehet, hogy te jobban tudod. De szerintem 3 még legalább vannak előtt. Azt mondja, last machine. Micsoda? Ja, jó, oké. Na, menjünk tovább. Most, hogy ő elhalálozott. Még van egy pár. Uh-oh. Machine could swoop down on me if not careful. That was a weak spot. Shit legyen. Mondtam, hogy csend legyen. Jó, ott a nagy darab, megint csak. Én azért felszedem a lootot, mert az mindig jól jön. Egy pár föl... Hogy? Jó. Azt mondja, hogy... Boo, baby! Coming. Azt nem talált. Az már inkább talált. Kapta. One fight avoided. Nincs beállítva ilyen, de nem is kell kösz. Moving won't save you. Hatásos a savas. Értettem?
Ouch! Jó, ő megvan. Nyugi, Triki! Nyugi! Te! Nyugi! Most mondtam, hogy nyugi! Elfogyott a nyilvesz helyem. Azt a rohadt! Hun vagy? Jaj, hát az jól előttem! Nagyon tüzes, jelenleg nagyon tüzes. Kettő. We did it. Na, You okay? akkor most, hogy mindenki megnyugodhat. But we should take a second control core just to be safe. Got it. Mindenki megnyugodhat. Megöltem őket. Sikerrel jártam. You've got the control core? Győzedelmeskedtem. I can take them from here. Jó, mindjárt odaadom neked a lootot, ne aggódj. El is köszön, Zodi, ennyi? Kész? Bejössz? Megy a backseat, azt mész? Na jó van. Na jó van. Megjegyeztük. Timi felírta. Jó pihenést, hello, hello. I'll take those cores, Aloy. Na, adjuk oda neki. As requested. Thank you. Gaia showed me a way to scan them and take what we need to update the reboot code. I'll head back to base and get started. When I was a child, igen? There was always enough to eat. The land gods provided for us, and every season we celebrated them. My happiest memories come from those times. Do you really think we can bring them back? We'll make it happen. Thank you, Aloy. Nagyon szívesen. Na, jó volt ez a harc. Amúgy elég jókat sebeztünk. Szerintem nem volt rossz. So we'll probably need some time to sort through those cores. I should do something else in the meantime. Jó, messze kell majd mennünk beszélni Zóval a bázison. Ami gondolom ennek a folytatása. Viszont szerintem... Hát... Isten, mindent lehet, tele van mindenféle pöttyel, érted a térkép. Itt is van egy kis ilyen, itt is van egy kis olyan, ott egy kis kérdőjel, ott amúgy van olyan az, hogyha lelövöd oda mész, és akkor a tűz, itt pedig akkor ilyen van, meg olyan. Ez hihetetlen ez is, hogy tele van nyomva tartalommal. Nagyon-nagyon-nagyon durva. Jó, igen, itt beszélünk kell Zóval azzal kapcsolatban, hogy mi van itt akkor a fejlesztéssel, vagy az évvel, amit csinált. Ezt még megbeszélem vele. Visszateleportálok oda, mert erre én képes vagyok. Úgy, oda, gyors utazás, és akkor még beszélünk Zóval. Na. Igen. Ott van Zó, ugye? Looks like the old ones used their focuses to send all kinds of messages back in the day. Hello, Zó. Hey, how's everything going? I am well, but Varl told me
Beta's having a hard time adjusting to life here with us. I wish there was something I could do to help. I'm not sure. Egy gyógyteát csinálj neki, A hát ha tree az won't bear segít. fruit in a day. We'll do our best to make her feel welcome. Jó, az irányító Now magokról that we have beszéljünk. those control cores, are you ready to reboot the land gods in Plainsong? Not yet. Na. Gaia told me the reboot code has to be altered using data from the cores. She updated my focus with software to accomplish this task, but apparently it's very complicated. It'll take time. Well, Okay. let me know if you need any help. I will. Akkor ennek még idő kell ezek szerint. Na jó. Akkor csocsi. Good luck on your search. Igen. Most ezt kihúzza. Várd meg, míg Zó befejezi az újraindítási kódot. Jó, hát gondolom itt addig kalandozni kell, meg mi egymás. Ja. Loot. Azt kivesszük itt, amit összegyűjtöttek nekünk. És annyit fogunk most... Itt lehet játszani. Pizza! Kimondta a leggyönyörűbb dolgot. Na nem. Ez az ajtó. Szóval kimegyünk. És majd fogjuk abba hagyni ezt a munkát. Mert hogy térjünk ki nyugovóra, pihenőre. Azt mondja, hogy gyors mentés egyszer. Manuális mentés kétszer. Yes. Na. Hát ez volt mára, hölgyek, urak. Én nagyon remélem, hogy élveztétek, mert tudom, hogy tényleg kicsit csendesebb a nép a Horizon alkalmakor, meg nem akkora figyelem övezi, mint mondjuk az Elden Ringet és többit, de szerintem kiváló játék, és nagyon-nagyon-nagyon brutális volt, amit ma láttunk benne. Ez a Las Vegas-i rész, az atya úristen, tehát hogy így wow. Szóval haladtunk a fő sztori vonalon, meg lett egy újabb funkciója Gájának, és szépen megyünk előre, természetesen fogjuk folytatni, fogunk vele játszani, fogunk még nem csak fősztorira koncentrálva, fogunk még mindenfélét csinálni. De mára ennyi volt, úgyhogy élveztük, jó volt, király volt, folytatjuk. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, találkozunk holnap este a szokásos időbe, és szerintem Elden Ringezni fogunk, mert az a játék is nagyon-nagyon jó. Köszi a figyelmet, kitartást holnapra, utána pedig kezdetét veszi a hosszú hétvége, úgyhogy remélem már mindenki nagyon-nagyon várja. Találkozunk tehát holnap este a szokásos időben. Köszi a figyelmet, hello!